cseppek az elfolyt időből. Dús virágos zöld tenger a rét, a bokrok ágai között madarak hada verdes. Léptem nyomában a régi nyarak emléke mozdul, és azok a megélt évek, a fájdalmak, a szépségek bennem újra élnek, és a történetek, melyek szívembe égtek és megelevenednek, de már lecsendesültek vágyaim. A kert végében a vízvájta árok, a tüskés bozótosban bujkálások, az egresbokor, az akácvágak millió tüskéi, mint parányi lándzsavégek karcolták hátamat és kezeimet, hogy bőrömnek dús vére csordult. Az izzadságra tapadt vérpatakok, mint úttalan utak és térképvázatok díszelektek mellkasomon egy-egy nyári napon. Az esti fürdés a nagy lavorban, az alig habzó házi szappan maró lúgjának égető érzése, és néztem, hogy alakul át moslékká az előtte még tiszta artézi víz, amit az utca végi nyomós kútról egy kopott zománcos vödörben hoztam. A háztetők titkokat őrző szigorú rendje, a kopott régi apaténi cserepek harcos kúpjai, mint a római katonák sisakjai, úgy vigyáztak a házakban élőkre. Ismertem őket. Rájuk már messziről köszöntem, ahogy fenyítve kötelezett rá anyám. A főutcai sétán a geszternyalombok alatt, mikor elmentem mellettük, köszöntem, ha kellett, ha nem, naponta többször is, mert tudtam, ha egy is kimarad, biztosan beárulnak, és hallgathatom a korholást és minden mást, amiben nem voltam vétkes, csak áldozat. A gesztenyafák árnyékában gyakran időztem egy-egy egyszerű kirakat előtt, mert az üveg mögött minden kirakott tárgy nekem köszönt. Akkor még oly távolinak tűnt a jövő, az időködén túli vadóság, a mesevilág várása, a 21. század. Vajon ülnek még a ház előtti padokon gubbasztó, már végleg ráírós öregek? Akik csak annyit szóltak, amikor előttük elmegyek, na, mész, vagy na, meggyüttél? Majd néztek tovább maguk elé, és azt sem tudták, hogy ki vagyok én, és tárgyalták tovább a napi híreket. A mindig leeresztett redőnyű első szoba nyírkos hűvöséből újra és újra bevillan a világvevő rádió parányi zöld lámpájának fénye, és a bizonytalan állomáskereső, mely világított és reményt adott, felejtette a kinti sötét világot. Képzeletem, szabadságvágyam szárnyalhatott, miként a pitypang virág parányi ernyői, úgy szálltam én is nyugati széllel nyugat felé. Akkoriban az egész utcában csak ez az egy világvevő rádió íves, polírozott barna bútora hozta a híreket, hogy élnek szabadon a szöges drótkerítésen, az aknamezőkön túl is emberek. De minden házban volt vezetékes, népbutító rádió, melyből egész nap egy silány dobozból a diktatúra hangja recsegett, dicsőített, hűített és zengett buzdító bányászdal és harcos indulót. A 25-ös villanykörte halovány fényénél gyakran titokban, mert drága volt az áram, olvastam, faltam a könyvtárból kihozott könyveket. Nekem az első nagy barátom Robinson volt. Ott éltem vele a szigeten. Képzeletemben a tenger valóságosabb volt, mint a homokerdei homok, vagy a páskumi dűlők bozótos dünéi. Pedig nyaranta forrósága úgy égette talpam, hogy az egyik szőlőtőke árnyékából a másik oltalmába hűvösébe ugráltam. A népmeségben én voltam a legkisebb harmadik, akinek igazsága mindig győzelmet hozott, és hozzájött még az öreg király ígérete, a fele országa és a gyönyörű királylány keze. Shakespeare, a nagy író, nekem írta történeteit. Hamlet voltam, a tépelődő, a gondolkodó, a biztosban is bizonytalan álmodozó. Lenni vagy nem lenni? Ez itt a kérdés.
Lír király keservét szavaltam, oly gyakra magányomban. Fúj szél, fúj szakadj meg, fúj dühöng! Nem, lányaim, én nem vádollak titeket kegyetlenséggel. Csak úgy zengett a keserű szó szeles időben vagy hóesésben, remélve, hogy azt senki se hallja. Titkos éjszakai sétáimon gyakran sírtam, sokakat szerettem, és nem értettem, ők miért nem. Voltam Július Cézár és Antonius, és Kleopátra is izgatott. Ilyen lehet az ismeretlen és rejtélyes nő, vajon találkozom majd vele? Képzeletem így csapongott. Szerelmes voltam Júliába, de jobb lett volna, ha Júlia méreg helyett bambit inna, hogy gyermekeink zsivaja vegyen körül, és tőlük lenne hangos Ravenna. A windsori végnőkkel a Dunakorzón találkoztam, gyakran előttem álltak a gyöngyvirág cukrászdában, három gombócos fagydaltal a kezükben, és csak csevegtek és viogva nevettek, rám egy pillantást sem vetettek. Nekem csak egy gombócra tellett. Szálltam a város fölött, mint Marc Chagall képen a zsidó hegedűs, alattam az utcák kúsza sorai, és a Sánchez-hegy lankái csenevész bokrai. Az imsósi erdő susogó dúslomjai örvendeztették szemem, és biztattak. Itthon vagy, Gyuri. Hallottam a hegedű hangját a Duna hullámain, elnyúltam szépen a réten, áldott harmóniában a szélben, egyé váltam mindennel, amit nekem adott az Isten. A haláltáborból visszajött családfia volt a pattársam, senki sem akart egy zsidó fiú mellett ülni. Nekem barátom volt. Csodáltam nyakáig pöndörödő, ollót nem ismerő pajaszát. Szinte szégyeltem szalmaszőkeségem, és gyakran sírásra hajló kék szemem. Csodáltam parányi kipája alól kigöndörödő dús fekete haját és mózesi mély szemét. Kedves volt és szerény, de bizalmatlan és zárkózott a sok gúnyos és csúfolódó beszéd miatt. Lelkét még Auschwitz füstje marta, hallgatta otthon a rém történeteket, ahol minden rokona és ismerőse elégett. Húsvétkor pászkát hozott, és ette azt az egész osztály. Míg ettek, a fiúk kedvesek voltak hozzá, azon napon senki sem csúfolta, csak ropogtatta a kovásztalan, lapos potyakenyeret. De akkor még nem értettem, hogy van Istentől jövő szeretet. 56 késő őszén, még a tél előtt üres volt a pad. Már nem ült mellettem. Elvitte őket a jövőtől való félelem, hazatértek. Ma Izraelben él. Epilógus. Elszáradt a virágos rét. A futóhomok csak bogáncsot terem. Újra galagonyabokrok uralják az erdőt, mert múltba fordult a történelem.